Beszédében kiemelte az India és Magyarország közötti mély történelmi és kulturális kapcsolatokat, köszönetet mondott Balatonfüred polgármestertának és a város lakóinak a Nemzetközi Joganap esemény megrendezéséért és a joga népszerűsítésének támogatásáért. Ezután kiemelt egy különleges mérföldkövet is, Tagore 1926-os balatonfüredi látogatásának 100. évfordulóját. Felidézte Tagore gyógykezelés céljából tett látogatását, melynek során meleg fogadtatásban részesült, valamint barátságra is lelt a helyiek körében. A Tagore sétányt és a köldbe által ültetett házsfát az India és Balatonfüred közötti szoros kötelék tartós szimbólumaként említi. Üveg szerencséje megjegyezte, hogy Magyarország nyitottsága a különböző kultúrák iránt hozzájárult az indiai hagyományok, különösen a jóga iránti széleskörű tisztelet kialakításához. Kifejtette, hogy a jóga sokkal több, mint puszta testmozgás, egy gyakorlat a test és az elme közötti egyensúly elérésére, valamint a természettel való harmónia megtalálására. A beszéde végén elismerte Narendra Modi indiai miniszterelnök úr szerepét is abban, hogy az ENSZ június 21-ét a jóga nemzetközi világnapjává nyilvánította, amely kezdeményezést Magyarország is támogatta. Az idei témára, a jóga az egészséges öregedésért címre utalva nagykövet elmondta, hogy ez különösen illik Balatonfüredre, amely város régóta híres